Hát, sziasztok ismét! Sziasztok, szervusztok! Hát itt az elmúlt néhány hónapban rengeteg szeretetet kaptunk tőletek, ami nem csak jó kívánságokban, hanem tárgyi ajándékokban is megnyilvánult, és ezúton szeretnénk nektek ezt megköszönni, illetve bemutatni, hogy miket kaptunk tőletek. Így videó formájában. Úgyhogy... Szóval beszéljünk róla, második rész, tőletek kaptuk. Igen, úgyhogy nagyon szépen köszönjük, amiket nekünk küldtetek. Mindegyiknek nagy hasznát fogjuk venni a későbbiekben, úgyhogy ezeket szeretnénk nektek most megmutatni. Így van. Úgyhogy... Neveket nem mondunk, csak keresztneveket. Igen, igen. Tehát itt most nem arról van szó, hogy most ki mekkora értékben, meg mit tudom én, itt a gesztus és a szándékot értékeli az ember. Úgyhogy erről van szó most. Úgyhogy az első, az legyen akkor ez. Ez egy Hyundai gipszkarton csavarozó. Szabolcs barátunktól kaptuk. Tereskéről. Nem tudom, hogy mutassam, hogy... Jövök közben, ezt akkor mutatom. Így jobban látszódik azért. Szabolcs azt mondta, hogy ezt a gépet egyszer használták egy munka alkalmával, úgyhogy nem egy nagyon használt gépről van szó, de hogyha az lenne, az se érdekes. Úgyhogy, ahogy el is mondtuk nektek, vagyis már volt róla szó előző videókban is, hogy szoktunk háztakarításokat is csinálni, többek között gipszkartonozást, és erre a munkára ez egy tökéletes választás lehet. Nyilván, hogyha az embernek nincsen akkumulátoros gépe erre a munkára, akkor ezzel is tökéletesen lehet szépen dolgozni. Fasz a kis jószág. Tökéletes. Tökéletes, úgyhogy nagyon szépen köszönjük Szabolcsnak. Köszönjük szépen. Úgyhogy ebben mi is fogunk betenni egy jó pár munkaórát a következő időszakban. Így szépen visszazárjuk, és megy a műhelybe. Következő ajándék, amit kaptunk, az nem más, mint egy nagyon kedves ismerősömtől és barátomtól. Svédországból egy munkavédelmi ruha, és egy nadrág pontosabban, ami így néz ki. Sima munkavédelmi nadrág, nagyon jó minőségű, és ehhez még kaptunk két darab ugye térdvédőt, amit bele kell csúsztatni a nadrágba, és akkor védi a térdet, hogyha esetleg olyan munka van, amiben térdetelni kell, mint amilyen csempézés, vagy hasonlók. Vagy tetőn, vagy bármi. Tető is jó, persze. Úgyhogy ez is rettentően jó szokat azt mondani, tehát kaptunk egy-egy ilyen szettet. Igen. Úgyhogy, ahogy látjátok rajtunk is a munkás szerkót, tehát ez már román... Kopó eszközök. Erősen kopó eszközök, tehát nekünk a ruha állományunk az 90%-ban a munkását teszi ki. Hát ebben is, ami rajtam van, ezt már láthattátok az elmúlt két év alatt rajtam szerintem számtalan alkalommal. Hát ebben azért egy jó pár száz, jó pár ezer munkaóra már azért belecsúszott. Ez meg is látszik rajta, de az igazság, hogy ez a legkényelmesebb. Tehát aki szokott dolgozni ilyenfajta munkákat, az tudja, hogy az ilyen típusú szerkó a legkényelmesebb, ebben a legjobb dolgozni. Nem kell félteni. Nem kell félteni, ebben lehet mindent neki nyomni, és bírja. Tehát jó a négy kiszakad, meg mit tudom én, de hát ez erős igénybevételnek van kitéve. Hát durván, igen. Durván, úgyhogy ez is megvan már szerintem, hogy 10 éve. Ez a munkásszerkó, úgyhogy, és még mindig bírja. És amíg velem rohadunk, addig fogjuk oldani. Amíg nem rohad az emberről, hogy addig nyüstöljük. Mi is beújítottunk egy munkásruha szettel, amit már láthatatok hát, rajtunk. Ez. Tehát Ati most pont ez van, én nekem az most pont szennyes. Nem vettem most át a videó kedvéért, mert most minek új is, miket így ismertek.
Tehát ez, igen, minket így ismertek, itt nem az a lényeg, hogy most itt szépen nyakendébe, öltönybe beszéljünk nektek akármiről is. Volt igen ilyen komment az, hogy miért ilyen a hajunk, miért így áll a hajunk, meg miért ilyen ruha van. Nincs ezzel probléma. Miért nem szégyeljük egyébként? Mi nem szégyeljük, aki csak ebbe tud belekötni, akkor meg vagyunk nyugodva. Tehát akkor a mondani valónkkal nincsen probléma, csak a kinézetünkkel van, az meg nem érdekes. Tehát avaj nem tudok mit kezdeni. Úgyhogy ez, akkor ezt megbeszéltük. Következő, amit kaptunk egy kis pajtástól. Egy fiatal nézőtől. Mátétól kaptuk, csárdaszállásról. Ő egy kis fiatal nézőnk. Kaptunk tőle egy Herbert fűjérekes kis rajzot. A logónkat. A logónkat nekünk lerajzolta a Máté. És elküldte a postán. És elküldte nekünk postán a kis barátunk. Nagyon szépen köszönjük szépen. Neki. És kaptunk még hozzá egy pár soros kis üzenetet. Azt mondja, hogy sziasztok, nagyon jók a videóitok, remélem tetszik a rajz, remélem sok új videó lesz 2020-ban is. Hát igyekszünk minél értelmesebb tartalmakat számotokra készíteni. Reméljük, hogy ezt értékelni is fogjátok. Mert azért rengeteg munkánk van ebbe a videózásban. Hát aki tudja azt, hogy ez mivel jár, az amit nem kell mondani, hogy ez mennyi idő, meg energiabefektetés. Így van. Úgyhogy ezt is megmutattuk. Illetve Károly bátyánktól kaptuk Szegedről ezt a könyvkupacot, könyvgyűjteményt. Hát ebbe nagyon sok ismeretterjesztő könyv van, tehát a szakácskönyvtől kezdve a fametszésen át a Atya Úristen tudja, mik vannak benne, tehát ez mind régi kiadású könyvek, rengeteg hasznos információ. Én már belelapozgattam itt a jó múlt korába ezekbe a könyvekbe, és tehát ebből lehet még tanulni, én azt mondom. Tehát régen azért tudtak dolgokat, amit mára már, hát hogy is mondjam, sűrűn elfelejt az ember. Tehát a tudás az már kihaló félben. Hát Zoli most a szellemi értékről beszél, amit igen, az emberek képviseltek, amit manapság már nem annyira tanult tiszteletben. A bútorkészítés, kertészkedés, kézikön, házi kert, gyümölcsös kert, illetve famunkák, jószerszámmal. Ebből is belelapoztam, ebben is jó kis megoldások vannak. Ötletgyár, én azt tudom mondani, ötletgyár, tehát ismertek bennünket, szoktunk ötletelni, rengeteg ilyen homemade megoldásunk szokott lenni. Ezt örököltük, ezt a mentalitást a nagyfatertól, hát ő is mindenből bármit, itt ilyen MacGyver szinten. Hát a szombaton lesz a videó, amiben ő fog szerepelni, a lapforrasztást fogja bemutatni nektek. Igen, ezt ígértük, hogy erről is lesz videó, mert kértétek, úgyhogy a fűrészlapforrasztás témakörében is lesz egy elég átfogó videó. Ez még a régi technikával készült, újabban, tehát már mit tudom, 30 éve mondjuk, ezt a technikát annyira nem szokták alkalmazni, nem mondom, hogy abszolút nem, de már elvétve van ez használva, inkább már mert a heggesztés a tuti. Igen. Az megy újabb technológia, nyilván az tartósabb is, de mi ezt használjuk már, mióta én élek, én ezt használom, csak ezt a technikát. És azért rengeteg fűrészárom átment a kezünk között ilyen lapokkal, úgyhogy nem rossz. Azért mondjuk azt megjegyezném, hogy azért nem árt, hogy az ember tudja ezeket a régi módszereket, mert hogyha esetleg valami történik, ne adja Isten, akkor azért lehessen miért nyúlni, és tudni, hogy kell csinálni a dolgokat. Igen. Tehát másik az, hogy alapgépekkel is lehet nagyon sok okosságot megcsinálni. Itt az ember leleményesség, ami számottevő lehet, tehát nem kell egy milliós gép, hogy az ember valamit
levillan tenni az asztalra, egy alap 30-40-50-60 éves géppel is lehet szép munkát készíteni. Itt a kézügyesség, meg a leményesség, meg az akarat. Az akarat, ami rendkívül fontos. Lehet, hogy több időbe kerül, de viszont jó. Hát nyilván, igen, több időbe kerül. Tehát én pont most kérdeztem meg, mert a fűrészlapjaink elhasználódtak, és Attival beruháztunk. Minden évben több alkalommal szoktunk venni fűrészlapokat, mert nyilván tehát tönkre meg berepedezik, tönkre megy, aztán meg nem érdemes őket javítgatni, és vettünk most 9 darab új fűrészlapot, és kíváncsiságból megkérdeztem, hogy mennyiért hengesztik, mennyiért köszörülik, ilyesmi, tehát elég súlyos pénzeket elkérnek azért, hogy meghegesszék a lapot, illetve meghajtogassák, megköszörüljék, tehát az elég kemény pénzek. És azért sokat ezzel meg lehet spórolni, hogyha az ember meg tudja csinálni. Így van. Na, ellen itt, majd szombaton lesz videó róla úgy is. Így van, nem akarja lelőni a poént előre, szóval majd meglátjátok. Ez a videónak a fő mondani valója az volt, hogy megköszönjük nektek ezt a rengeteg ajándékot, amit tőlünk, vagy tőletek kaptunk, és hát igyekszünk jóra ezeket felhasználni. Két tanulni belőle. Igen, így van. Viszont még van, azt még nem mutattuk meg. Igen, még mindig van egy. Ennek nem örültünk, különösen örültünk. Igen, erről azt kell tudni, hogy ebbe volt nekünk egy csatornafejlesztési projekten belül egy kamera vásárlás, és pont ezt a típust nézte ki Ati, mert ő ért hozzá jobban. Ezt kéne megvásárolni, még nem gyűlt össze a megfelelő összeg, hogy ezt meg tudjuk venni, és az egyik nézőnk, nem tudom, megérezte ezt. Kiolvasta, hogy jó, nem pont ilyet néztünk ki, de tökéletesen megfelel a célnak. Ez pedig egy kis táskában, ebbe egy GoPro 4-es GoPro 4 Session sportkamera található. És ezt Németországból, Ingolstadtból kaptuk egy nézőnktől. Ez egy ilyen kis sportkamera, és ez mindenféle tartozik hozzá rengeteg van tartozik, csatolva. Még én sem néztem át, tehát itt rengeteg cucc van hozzá. Föl ugye, lehet tenni mindenhol. Mit tudom, meddig vízálló, meg mindenféle csat van hozzá, fele csatolni, akár a hátam közepére is, hogyha akarom. Ez meg gondolom autóba, ugye? Az autóba való, igen, feltenni ugye mellett a kamerának, van hozzá ez fejre, ugye, feltenni fejre is, van merre is, felcsatolhatós rész. Rengeteg. Ez mind ilyen merevítők, tartozékok, minden benne van. Kis háromlábú. Igen, ez egy kis háromlábú. Ezt is bárhol fel lehet rakni, akár kormányra, ugye, vagy bármire. Szóval ez egy nagyon jó kis eszköz lesz majd a később években. Ez nem is selfie-bot vagy? Hát ez igen, ilyen selfie-botnak mondják. Aha. Oj, de komoly. Ilyen teleszkópos. Ilyen tolni. Akkor. Az igen. A csitító. Ez a borulóvas. Az igen. Gyerekekkel lehet egyenlíteni a népet. Nagyon jó. Szuper. És akkor ugye ez minden tartozik itt van. Nagyon szépen köszönjük Zoltánnak ezt a ajándékot. Igen, igyekszünk nem csak tartalomba, hanem minőségbe is fejlődni. Nyilvánosabban megy, mert azért ez pénz kell. Igen, pénz kell hozzá, meg ebbe az évben több olyan projektünk is lesz. Ami még nem volt. Ami még nem volt. Olyan is lesz, ami volt, de viszont sokkal magasabb szinten szeretnénk ezt művelni, és azért oda is nagyon sokat be kell ruházni pénzügyileg. Úgyhogy ezek az ajándékok, ez mind a fejlődésünket szolgálják, úgyhogy nagyon szépen köszönjük még egyszer nektek. Köszönjük szépen nektek. Úgyhogy szerintem el is mondtunk mindent. Így van. Még a végére egy pár szót, akkor mondjuk már akkor az előző videóval kapcsolatban, hogy mert ott volt nagyon sok félreértés, meg jött sok vád felénk, ugye a koronavírussal kapcsolatban, arra még pár szót, akkor
mondjuk már, akkor mi is a véleményünk pontosan? Hát kaptunk hideget is, meleget is az előző videónkkal kapcsolatban, hogy papírról olvastuk fel a véleményünket, meg tehát olyan abszurd hülyeségeket írt egyik másik ember, hogy tehát nem is lehetett rá észszerűen reagálni. Tehát ti kértétek tőlünk, hogy napi témákba is osszuk meg veletek a véleményünket. Mi ennek szerettünk volna eleget tenni, belefektettünk időt, energiát, hogy ezeket az információkat, amiket veletek megosztottunk, ezt tényszerűen, illetve egy bizonyos mélységig menően mi nézzünk utána, utána is néztünk, tehát nem YouTube videókba, meg mit tudom, ilyenek jöttek kommentbe, tehát mi tényleg utána néztünk külföldi honlapoknak, ahogy el is mondtuk, tehát a fősodratú médiát mi mindig feltételes módba kezeljük, de információt onnan is néztünk, illetve az alternatív médiából is, és ezt a kettőt mérlegelve, szűrve próbáltuk nektek ezt így elmondani. Tehát az igazság, hogy ekkora nézőtábornak mindenkinek nem lehet megfelelni, tehát nagyon sok embernek tetszett, és néhány embernek nem tetszett. Tehát én azt tudom erre mondani, hogy ha nem tetszik, amit csinálunk, akkor nem kell nézni. Tehát senkit nem kötelezünk arra, hogy minket nézni kell, mert nem. Tehát mi ezt a videózást ezt nem megélhetésből, mert ezt is megkaptuk, hogy mi megélhetésből videózzunk, tehát nem erről van szó. Ezt arra mondták, hogy mi ezt a videót ilyen megélhetési youtuberek után csináltuk, azt mondjuk, mert most figyeltek, ez egy fontos téma most a világban, amiről szerintünk beszélni kellett, ti mondhatok azt, hogy mondjuk arról a véleményünket, mikor mondtuk azt, hogy ez a mi véleményünk, akkor el is mondtuk a videóban, hogy ez a mi véleményünk, a többit, igen, azt elmondtuk azt, hogy eddig mik a tények, mit lehet tudni a sajtóból, meg innen onnan, amit az a baj, hogy sok ember végig sem nézi a videót, de már egyből már írja a kommentet és vádaskodik. Tehát, ahogy Ati is elmondta, tehát amikor odaértünk a témába bizonyos részekhez, akkor mondtuk, hogy na ez a mi véleményünk. Tehát ezt mi nem papírról olvastuk, mi csak az információkat olvastuk papírról, amiket kigyűjtünk. Hogy ne mondjunk hülyeséget, ezáltal leírtuk azt, hogy mik a tények ennek. Igen. Úgyhogy lesznek még ilyen videók, hogyha szeretnétek, és igyekszünk következőkben is utána nézni a dolgoknak elég mérehatóan. Ebben a témában is vannak újdonságok. Ha szeretnétek, akkor ebből is lesz egy update videó, illetve amit még tervezünk, azt is még hozzá tudom tenni, hogy lesz egy videó a mi saját életünkről, hogy hol kezdtük, miket csináltunk eddig, hol tartunk most, stb. Mert erre is jöttek privátban megkeresések, hogy hát nekünk könnyű, meg nekünk van miből, meg mit tudom én, tehát elmondjuk őszintén, hogy mi hol kezdtük, mivel kezdtük, és most hol tartunk. És ezt is szépen végig fogjuk venni, majd a következő, nem tudom melyik héten majd ezt sorra veszünk, illetve magáról erről a YouTube pénzkereseti lehetőségtől, vagy nem tudom, hogy kell ezt fogalmazni. Igen, már is volt több kérdés. Erről is lesz egy videó, hogy mi ebből, hogy fogunk meggazdagodni, mert ilyet is kaptunk, tehát mi ebből fogunk meggazdagodni, hogy ezt csináljuk. Tehát majd elmondjuk ezt is, hogy a számok alapján, hogy ebből mennyi bevétel származik. Ha bevételre mennénk rá, hogy mi ebből meggazdagodjunk, akkor már régen nem csinálnánk, gyerekek. Mert akkor nem ilyet csinálnánk, amit most csinálunk, ilyen tartalmat, mert amit mi csinálunk, ilyen típusú tartalomgyártás, az szerintem az országnak szerintem a nagyon kis százalékát érinti, vagy érdekli ez a téma, ami szomorú igazából. Igen, mert azért mi is nyitott szemmel járunk, mi is látjuk a YouTube-ot, mit tudom én, tehát vannak influencerek 2-3-400 ezer feliratkozóval is, és hát senkit meg ne bántsak, de ilyen nulla tartalommal. Tehát ez igazság. Tehát nincs benne értelmes tartalom. Nincs. Hát, csak beszél, telik az idő, az emberek nézik, mert szokták, de amúgy nem mond semmi
érdekeset, újat, hát, tehát én ezt tudom erre mondani, de mi nem erre hajtunk, hogy most itt milliós feliratkozzónk legyen, meg hogy ebből meggazdagodjunk, meg mit tudom én, tehát hogy is mondjam, rengeteg az irigy, de a befektetett munkát, meg ami mögötte van, arra senki nem irigy. Tehát, hogyha azt mondom, hogy kell dolgozni heti 7 napot, arra senki nem irigy. De hogyha az ember a munkája árán vesz valamit, mondjuk egy gépet, vagy egy szerszámot, vagy bármi egyebet, akkor arra már irigykednek. Jó, mert. Tehát, mert hogy nekünk könnyű. Hát könnyű a lófasz, már elnézés könnyű, mert mi ezért rengeteget dolgozunk. Tehát mi nem egész nap ülünk itt a babérünkön, és akkor várjuk a pénzt a YouTube-ból, meg ilyen hülyeséget. Tehát nagyon sok a rossz indulatú ember, és ahogy néha a csatorna, ezt egyre jobban mi is tapasztaljuk. De senki kedvéért nem fogjuk magunkat megtagadni, ahol elkezdtük, és ahol most tartunk szerintem minőségbe, illetve tartalomba is rengeteget fejlődtünk, és nem süllyedünk bele. Szerintem eddig se süllyedtünk bele, ezután se fogunk belesüllyedni az ilyen mélyteljes szarságokba. Úgyhogy erről ez a véleményünk, de ezeket... Aki meg azt hiszi, hogy ez mégis így történt az előző videóval kapcsolatban, mert mi beszéltünk arról a témáról, akkor nagyon sajnáljuk, szerintünk nem mondtunk volna semmi rosszat, elmondtuk a véleményünket, elmondtuk a tényeket. Ez van. Köszönöm figyelmet nektek, és akkor találkozunk most szombaton a napfogyasztásos videóval, valamint jövő héten szerdán pedig jön a következő videó, amiről beszélünk a saját életünkről. Így van. Úgyhogy sziasztok! Sziasztok!